Nem érted? Tomi, mind az esküvőn várják a kaját. Gyerek, az már neki. Oké. Henny, nagyon el vagy gondolkodni. Megyek a közelebb. Nem, ő nagyon malac. Az igen, töröd meg a szádat. Azt csinálta az előtt. Adsz egy puszit, előbb egy puszit. Ne, elég lenne. Nem. Tang. Egyél rá, egyél. És fekete fehér vagy színes? De, fekete fehér. Jó, hát Nem, de rendes, normális. Sőt, majd... Szia, Heli! Zsolt, te kérted a bulgárit, ugye? Igen, én kértem. Szia, Csikar! Szép pár! Nem tudom, de kértünk valamit. Tök király! Apa, figyelj! Van. Apa! Dávid! Ki az? Képzelted? Jó. Itt a Tamás is, nagyképű paraszt. A izét add vegyem már fel a motorját. Csikar, brumogtasd egy kicsit. Nem grumogtatsz? Meg várjál, be van riasztózva, úgyhogy most lögdöshetem, nem? Nyugodtan. Most majd kiabáljuk, hogy viszik a motorodat. Majd hogy nem, mitől lenne nyitva. Csőbb. 600-as Honda. 600 köpce, bökce. Jó ám. Főveszek a már, vagy rajta ülök? Be van kapcsolva rajta a riasztó, nem? Most volt, hogy ki van kapcsolva. Mi? Most volt, hogy ki van kapcsolva. De biztonságkézének. Menj oda mellé. Mit csináljuk? Menj oda mellé. Tegyél úgy, mint hát ilyed lenne. Nincs bekapcsolva? Mi? A riasztó? Hát rángasd meg a motort, azt majd megtudod. Upi. Nem, mit akarsz, elég jó. Jó ám. Tekünk,